Fater! Tessék! Hová mentek? Megnézzük Jack Mucho Macho verdáját. Látni akarom a cicit. Miért cicit? Édesem, rá ezt egy pillanat. Rá! Hé, Mózes, ne engedjétek be oda! Macskájuk van. Tudod, hogy Mózes mézes mázos. Megdug mindent, ami mozog. Tisztogazdia! Én sosem csaltalak meg. Rám se bagóznak. Üdvözlet, földi férfi. Nem muszáj mindig a gazma helyen hónozni a szlárfázis előtt. Ez ki mondta? A házi asszonyok lapja. Ez a DJ, mit szólsz hozzá? A világ legrosszabbja. Valószínű. Minden a következő számtól függ. Egy szám a szerelmeseknek. Vannak itt jó néhányan, ami egyáltalán nem meglepő. Ez most már hivatalos. A legrosszabb. Ez az a sor, Louise. Ez az? Louise. Ez a sor az, vagy a következő? Ez az. Bizti? Kurva élet. Tök tuti? Nem úgy tűnik. Hé, nem úgy... Nem magyarázz, oké? Okay? Fogd a pofád! Hát? Nem vicc, egy kurva szót se többet! Jól van, Louise! Szép gyűjteményem van ám trófeákból! Én nem leszek köztük! Utoljára figyelmeztetlek! Nemes lovag, vésd eszedbe! És jól fontold meg ezt! Ha beügetsz a vizesésbe, a sárkánytá megesz! Ez jó volt. Mit is mondtam? Mit is mondtam? Mit mondtam? Hát, azt hittem, hogy a sziklás hegységennél egy kicsikét sziklásabb. Én is épp erre gondoltam. Jó palira vettek a földrajz órán. És az a nő elcseszte az egészet. Ti vagytok a rákosok? Ennek a Marla Singer nevű pofátlan gyúknak nem volt hererákja. Hazudott nekünk. Nem volt semmilyen betegsége. Keddenként megjelent a Vérparazitások Tisztán és Szabadon klubjában, találkoztam vele a reménycsoportban, a sarlósejt anémiások között, és az éjjamának gyűlésen, ahová a gümőkórosok jártak. Bellák pálcája magasabb. Rossz helyen kezdtek ásni. Tenger királya én vagyok, szemétdombon kakas vagyok. Mérgezett. Nem érdekes. Jól van. Oké. Az üzenet így szól. A jövő nem végleges. Nincs végzet, csak ha magad is bevégzed. Változtatni akar a jövőn. Szerintem is. A fenébe! Dyson. Igen, oda ment. Miles Dysonhoz. Biztos, hogy ki fogja nyírni. Gyere már! Induljunk! Gyere! Gyere, mire vársz? Hemingway azt írta valahol. Szép ez a világ, és érdemes harcolni érte. A második felével egyetértek. De engedelmeskedhetett volna. Igen, lehet, de nem tettem. Pedig jobban tette volna, tudja jól. Nem értem. Miért nem fogadott szót? Azért, mert csak úgy vakon szót fogadni. Minden megfontolás nélkül. Csupán az olyanok szoktak, mint maga, kapitány. Mert akkor valóban nem jutsz ki soha. Hiába tanítlak téged. Mester, más dolog köveket mozgatni, és más kihúzni ezt innen. Nem más, csak te gondolod, hogy más. El kell felejtened, amit eddig hittél. Hát jó, megpróbálhatom. Nem, ne próbáld! Tedd!
vagy ne tedd, de ne próbáld! Utánozhatatlan poén! Nézd, de ne érintsd! Érintsd, de meg ne ízleld! Ízleld, de lenegyeld! És míg te zavartan ugrálsz egyik lábadról a másikra, ő vajon mit csinál? Akkorákat röhög rajtad, hogy majd megszakad belé! Szemellenzős! Szadista! Abszolút nem törődöm uraság! Őt imádjam netán! Soha! Halál a démoni Evgenyi Nurisra! Halál a Kalander tére! Halál a Transcendence-re! Ne lőjenek le! Mondják meg őszintén! Mit tartaják? Oké, akkor elmondom, mit kell tudni a szörfözésről! Tehát, forgalmas időszakban kicsit nehéz fölmenni, és ha már fönn vagy, néha akkor is ledobhat, de ha nincs gáz, lehet szörfözni ezerrel! Te ezt mondani akar nekünk valamit, érzem? Tényleg nagyon drága vagy, de nem értettem egy szót se! Hogy is kezdted? Figyelj, medúzás indulás, gyöbben! Ezt játsszuk le még egyszer. Térenyet a elatott rozsorokasé! Négyő picatlovza! A gamletó szucsnaza! Azon csúszott el maga, az volt a cipőjén, és akkor horzsolta le a tenyerét! Te baromi jó vagyok! Érzed ezt, haver? Érzed ezt, kapitány? A megváltás napja végre elérkezett! Gyógy meg! És lelked megváltást nyer! És a hölgy? Lilu Dallas világjegy. Igen. Világjegy. Igen, tudja ő, hogy világjegy. Lilu Dallas a nejem. Most esküdtünk. Tudja, hogy van ez. Összetalálkoztunk. Szikralopban. Tudja, hogy világjegy. Szóval szeretjük egymást. Lakomáztok és pöfékeltek! Itt ülünk a győztes csataszín helyén, élvezve a jól megérdemelt kényelmet. A sózott disznóhús, hát az különlegesen finom. Sózott disznó? A bitak. Figyelj, tudok én üzletet csinálni. Tudod, mennyiért vettem? 800-ért. Tudod, mennyi az üzletben? 4600. Ezt tudod, mennyibe van? 3000. Tudod, mennyi a boltban? 15000. Itt van ez a napszemüveg. Ezt 2500-ért vettem. Boltban mennyi? 300. Mondjuk ezzel pont átbasztak. Bocsássanak meg, de át kell csattognom a határ túloldalára, hogy megbeszéljem az amigóimmal az ilyen szakmai dolgokat, amiről dumálni szoktunk. Agyonistenos, amigos, ki-ki-ki-ki-ki-ki! Tengo el gato, los pantalones! El Niño! Mi a titkó? Dobjatok egy tacót a niggernek! Burritót ide! Ki-ki-ki-ki-ki-ki-ki!